A Magyar Nemzeti Vidéki Hálózat elnöke. A Vidékfejlesztési Minisztérium, a Nemzeti Agrárszaktanácsadási Képzési és Vidékfejlesztési Intézet, valamint a Magyar Nemzeti Vidéki Hálózat vidékakadémiát szervezett a Jász-Nagykun-Szolnok megyei mezőtúron. A rendezvény a vidék- és területfejlesztők, a helyi stratégiai tervezők és az önkormányzati szakemberek 3 napos találkozója volt. Éppen ezért kell a szakmai értékelést, mint olyat komolyan vennünk. A találkozó sikerét mutatta a számos előadó, neves szakember megjelenése, az élénk eszmecseréknek teret biztosító szakmai kerekasztal beszélgetések, illetve a 3 nap alatt megjelent látogatók száma is. Építeni fogunk a LEADER program tapasztalataira. A rendezvényt Fazekas Sándor vidékfejlesztési miniszter nyitotta meg. Beszédében elismerően nyilatkozott a helybeliek munkájáról, kitartásáról. Beszédes hely a Vidékakadémia első rendezvényének otthont adó nagyhírű mezőtúri mezőgazdasági főiskola épülete. Nem a konferenciaközpontok kényelmével hívja az embert, hanem ugyanarra a küzdelemre szólítja, amit a vidéken élő családok, a gazdák nap-nap után vívnak. Szerte az országban vannak ilyen épületek, tangazdaságok, amelyek arra várnak, hogy újra megteljenek élettel, oktatókkal, diákokkal, gyakorlati és elméleti tudással. Mezőtúr példája azt bizonyítja, hogy vannak hivatásuknak élő emberek, elkötelezett szakértők és erős közösségek, akik képesek arra, hogy hasznosítsák és az ország szolgálatába állítsák a vidék épített örökségét a megváltozott társadalmi-gazdasági feltételek között is. A 2014-20-as tervezési időszakra készülő vidékfejlesztési terv stratégiai irányairól számolt be Busi Lajos vidékfejlesztésért felelős helyettes államtitkár nyitó előadásában. Kijelentette, az eddigi sikeres törekvéseket a jövőben is folytatni kell. Az elmúlt néhány évben a kultúrára legtöbbet a Vidékfejlesztési Minisztérium költött az 5000 főnél kisebb településeken. Magasan a legtöbbet. Ugye nem csak a LEADER programokon keresztül, hanem a úgynevezett IKST, ez az integrált közösségi tér, ami egy elég érdekes nevet kapott, majd megpróbálunk egy jobb névvel, egy egyszerű névvel, jobban kimondható névvel, de a feladattal azonosulva tovább folytatni ezeket a teendőinket. Pontosan értékelni kell, megnézni, hogy hogyan alakul át a táj, a vidék. Kik azok a résztvevők, akik... Csatári Bálint, az MNVH elnöke a hálózatok vidékfejlesztésben betöltött szerepének fontosságát mutatta be előadásában, valamint kérdéseket tett fel annak érdekében, hogy meghatározza a legfőbb tervezési irányokat. Mi a vidék, mint tér, terület, táj lényege? Melyek azok a súlyponti problémák, amelyeket majd meg kell oldani ahhoz, hogy kedvező változások következzenek be. Ebben tényleg mi a feladata a vidékhálózatnak, és elnökségi tagtársam, hosszú ideig munkatársam kérdését is tegyük föl, ugye az első jelentős könyvét kölcsönkérve, ugye ez az Együtt, de hogyan? Olvassák el, még ma is aktuális sajnos az Éva 20 évvel ezelőtt írt könyvet. Gelencsér Géza a helyi fejlesztések módszertanában megjelenő új uniós irányt mutatta be a hallgatóságnak, és rávilágított az elmúlt tervezési időszakban előfordult legmarkánsabb hibákra is. Folytatható-e ugyanez? Nem igen. Ugye 2 dolog jelent meg az EU programozási anyagaiban, ami kirajzolja ezt a paradigmaváltást. Az egyik a fenntarthatóság, főleg a környezeti értelemben, és a lokalizáció, amiről ma már volt szó mindegyik előadásban szinte. Ennek teljesüléséhez az EU oda teszi ezt a módszert, ezt a CLLD módszert, ennek javasolja a széleskörű alkalmazását ebben a bizonyos multifunding, tehát több alapú formában. Ugye ehhez teremti meg ezt a KSK-val rövidített közös stratégiai keretet, tehát elméletileg van egy olyan szabályozási keret, amiben egy ideális támogatási környezet megteremthető
minden a hazai szabályozáson múlik ezek után már. Foglalkoztatás 46 óra. Több olyan településvezető is részt vett az akadémián, akik a nehéz társadalmi kihívásokra, mint a munkanélküliség vagy az elvándorlás, olyan innovatív megoldásokat vezettek be, amelyek hosszú távon is biztosítják a helyi lakosok megélhetését, életminőségük javulását. Együtt élni a roma lakosokkal igenis lehet. Az elmúlt egy évben bebizonyítottuk azt, hogy én úgy szoktam fogalmazni, hogy ez egy kényszerházasság. Tehát nálunk a Start mintaprogramok azok úgy folynak, hogy egy héten 2 órában fejtágítás folyik, ne szépítsük a dolgokat. Elmondom nekik, miért fontos, hogy ez a program sikeres legyen, miért fontos az, hogy egy belügyminisztérium által végrehajtott ellenőrzés során problémákat ne találjunk, mert egészen egyszerűen a 2013-as lehetőségeinktől esünk el. Úgy néz ki, hogy mára ezt az emberek tudomásul vették és megtanulták, és rájöttek arra, hogy jobb 47 000 forintért élni és dolgozni, mint 22.800-ért sorba állni, amire azt mondtam nekik, hogy feketén jártok dolgozni. Nem termeltek az ország számára adóbevételt, ezt a csapot lehet, hogy egyik pillanatról a másikra elzárják, és nem lesz 22.800 forint. Egyetlen lehetőségetek van, az pedig a munka. Azt gondolom, hogy a legjobbak azok a példák, mint például, ami most is elhangzott, ezek a startprogramok, ezek a mintaprogramok. Én azt gondolom, hogy minden ember alkalmas ezekre a munkákra, sőt, egy ilyen adottságokkal rendelkező vidék, mint Magyarország, és főleg a Dél-Dunántúlról tudjuk, hogy a legjobb földterületei vannak, hogy ezeket a helyzeteket kihasználni, illetve olyan programokat bemutatni, mintákat, amiket mi is tudunk adoptálni. Érdekelt, hogy hogyan gondolják az emberek ezt a 2014-2020-as újabb stratégiai tervezést, a meglévő tapasztalatoknak a felhasználását, és itt nagyon jól lehet látni, hogy a polgármesterek a már meglévő gyakorlatokat hogyan tudják továbbvinni, tovább gondolni, illetve mi a felsőbb vezetőség, a minisztériumoknak a szakképviselőjének a véleményei, illetve mi a helyi líderszervezeteknek az elképzelései a jövőt illetően. Az mindenki számára világos, hogy a hulladékgazdálkodás a környezetvédelemnek korunk gyakorlatilag legfontosabb problémája. De azzal már nagyon kevesen vannak tisztában, hogy a hulladék az óriási értékeket rejt. Számításaink és becsléseink szerint több 100 milliárd forint értéket dobunk a szemétbe, és a hulladéknak van egy nagyon jó tulajdonsága, az nem csak a gazdag városokban, meg nem csak a jómódú megyékben, hanem mindenhol jelen van, és ez mit jelent? Munkát tudunk teremteni. Ha kihasználjuk ezt a kincset, megragadjuk, munkahelyeket teremthetünk vele, és haszonanyagot teremthetünk belőle, amiből viszont vállalkozásokat lehet képíteni, és vidéken lehet őket képíteni, hiszen nem kell messzire elvinni a hulladékot, ott lesz helyben. Hát ez az apropója annak, hogy fel kell világosítani mindnyájunkat, és mindenkinek meg kell ismerni azokat az új utakat, amelyeket be kell járnunk ahhoz, hogy eljuthassunk ahhoz, hogy az a több 100 000, több millió tonna hulladék, amit most elveszejtünk, és az a több 100 milliárd forint, az visszaforduljon a vérkeringésébe a magyar iparnak és a magyar társadalomnak. Úgy gondolom, hogy ez az egyetlen és utolsó kincsünk, amivel még nem foglalkoztunk, és nem csináltunk vele semmit. Mik azok a faktorok, amik befolyásolhatnak egy települést abban, hogy sikeres projekteket valósítsanak meg? Ludeser alapvetően 3 ilyen faktort jelölt meg, és ezt szerintem mi is jól tudjuk alkalmazni a munkánkban. Az első és legfontosabb, és már az Ilona is említette az előadásában, a társadalmi tőke. Itt már megfogalmazásra került több formában is, és azt gondolom, hogy a társadalmi tőke az, ami legjobban összefogja, hogy hogyan lehet közösség egy falu, a normái, az értékei mentén cselekedve, hogy lehet több, mint egyének közössége. A társadalmi tőke erősségéhez fontos, hogy legyen egy erős közösségi mag, legyenek közös habitusok és közös normák, és legyen együttműködés a társadalomban, az adott helyi társadalomban. Ezen kívül nagyon fontos
fontos az, hogy legyenek stabil intézményrendszerek az adott faluban, és elkötelezett intézményvezetői is legyenek a településeknek, akik a közérdekében cselekednek. És harmadikként megfogható a gazdaságilag stabil vállalkozó réteg, aki munkát ad a helyieknek, és a helyiek ennek kölcsönhatásában ugye egy megbízható, stabil munkaerőt garantálnak a helyi vállalkozásoknak. Mi a humán tőkefejlesztésben jók vagyunk. És erre megvannak módszerek, és most már az EU-hoz alkalmazkodó élethosszig tartó tanulásvarázszóként ismerik, de én azt mondom, hogy készségképességfejlesztés, kompetenciafejlesztés 2006-ban elfogadott EU kulcskompetenciákhoz igazodó. Ezek idegenül hangzanak, de ez mind arról szól, hogy azoknak az embereknek a fejében kell egy kicsit rendet rakni, akik majd a földet művelik. Túlélő kultúrák, azok mindig helyben, kicsiben gondolkoznak. Tehát a dolgot ott helyben oldják meg, legjobb belátások alapján. Ez a zseniális bestsellert író R. Schumacher, amikor megírta 1980-as években a híres munkát, a kicsi szépet. Ezt mondja, hogy a világban van egy nagy globális gondolkozási mód, szinte azt kell, szinte reflexünké válik, és közben ami helyben oldandó még, a kicsi, az a helybeniség, a sok kicsi, az ilyen módon agyukban még kellőképpen nem jár teret. Én ebben vagyok mindenképpen most ennek a pártján, hogy ezt kell nekünk megoldani aképpen, hogy minden települési körzet, kis és nagyobb táji kiterjedésben gondoskodjon arról, hogy a víznek a bőségéből mit tart itt meg magának, amikor arra éppen majd szükség lesz. És akkor egy asszály probléma ilyen formában messze menően mérsékelhető. Panyola, Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében van, pici falu, szinte zsákfalu, kiemelten hátrányos az egész vidék, és gyakorlatilag ipar nincsen, és munka nincsen. Viszont van a területnek rendkívüli adottságai vannak a gyümölcstermesztésre, a hagyományos gazdálkodásra, és ezek gyakorlatilag a jó alapok. Ehhez megvannak a földterületek, és megvan az ottani tudás és az ottani tapasztalat is. Viszont ez önmagában nem volt elég. Ehhez kellettek olyan emberek, akik ezeket fölkarolják, kiemelik, rendszerbe foglalják. Tehát nálunk egy nagyon érdekes fúzió jött létre, a helyi tapasztalat. A pálinka főzde volt az első, ami ezt képviselte. Ott volt egy nagyon-nagyon erős, komoly, több évszázados helyi tapasztalat, és erre rájött egy ilyen friss, fiatal, kívülről jövő energia, és a kettő összeadódott. És a mai napig ez a modell működik Panyolán mindenben, hogy a helyi erőforrásokra alapozva egy picit kívülről, picit távolabb, picit szélesebb tapasztalatokkal megpróbáljuk átértelmezni. Bármiről legyen szó, akár helyi termékről, akár legyen szó mondjuk rendezvényekről. Nagyon élesen elválnak a rendezvényeink a környékbeli rendezvényektől, mert nem az a célunk, hogy létrehozzunk egy falunapot, ahol például kiereszthetik a helyiek a gőzt. Ez is fontos egyébként, de mi sokkal fontosabbnak tartjuk, hogyha például kapunk erre forrást, akkor azt mondjuk ne haknizó előadóknak fizessük ki, hanem azt a forrást arra használjuk fel, hogy meg tudjuk magunkat mutatni. És elsősorban nem a helyieknek, hanem a helyiekért szervezzük ezeket a rendezvényeket. Ezeken a napokon ők nem szórakoznak, hanem eladják a helyi termékeket, szolgáltatnak, házat adnak ki, tehát igazából plusz bevételhez jutnak. Viszont egyedülálló módon nálunk van csak ebből turizmus. Tehát a látogatóink nagy része Budapestről jön, környező nagyvárosokból érkezik, és viszi a hírünket. Ha nagyon jól érzi magát, és az egész egy élményhez kapcsolódik, akkor otthagyja a pénzét, és mivel a rendezvényeken kizárólag helyi termékeket lehet árusítani, ezért
az ott elköltött pénz a helyi közösségben marad. Hernád-Szentandráson gyakorlatilag egy 130 millió forint az éves költségvetés ennek a 464 lelkes településnek. Ez önmagában kimondva is egy kicsit vicces szám, amikor egy-egy uniós támogatásnak a mértéke gyakorlatilag önmagában e fölött van már, és ebből a nagyságrendből kell, hogy üzemeltessünk, fejlesszünk, és gyakorlatilag egyfajta fejlődési pályára állítsunk egy települést. A település még 2 éve nyert pénzt, hogy meghonosítsa Hernád-Szentandráson a biogazdálkodást, ezzel közvetlenül megváltoztatva 25 ember, 25 család jövőjét, közvetve pedig az egész falu életét. A program által a település visszatért ahhoz az életformához, amely a térség egészének boldogulását jelentette évszázadokon keresztül. Ott tartunk most, hogy gyakorlatilag a területünk duplázódott a kezdeti mérethez képest, most egy 12 000 négyzetméteren gazdálkodunk, 6 fóliasátrunk van a kezdeti 3-hoz képest, gyakorlatilag 2 héten belül az a 3 új fóliasátor ez fűthetővé válik, tehát már a következő esztendőnek úgy tudunk neki menni, hogy gyakorlatilag a palántáinkat is magunknak tudjuk előállítani.